Sziasztok srácok! A mai videóban megkóstoljuk kínai ételeket. Itt a wasabi, itt van szójaszósz, itt van ez nem tudom mi, van sushi, sashimi, de még van egy rákos izé. Hát srácok, megjött az idő. Ó, de félek. Jó, hogy kell ezt fogni srácok? Tűnj már bele, na. Jó, leesik se. Nem baj, srácok, akkor megpróbálom a rákosat először. Jó, akkor csak kiveszem. Halljátok, ez finom? Várjátok, hozok vizet. Mert van a víz, addig kivágtam. A rákos jó. A rák jó, de a sushi nem jó, és egy picit hideg. Sashimi? Jöhet a sashimi? Ezt már beleteszem a szójaszószba. Jézusom. Nem jön le. Lejött az egész, várjátok. A sushi. Várjátok, srácok, a szétesett. Csak majd a part 2-t is. Áj, jesszus! Krisztus leesett. Próbáld villával. Jó, akkor hozzányom. Srácok, lejött a sashimi idő. Goly. Félsz? Hát én kóstolom. Hát, de amikor megkóstolod? Aj, de belement a wasabiba. Hát, most már úgy kell megenni. Szójaszósz. Mennyire sós? Megpróbálom nem hagyni. Vélemény kínai ételekről egyelőre nem jó. Várlak majd part 2-n!